Na, hello mindenkinek, én itt Icsi vagyok, és cső! Szóval, ez az lesz a videó lényege, kérem szépen, hogy szerezzünk egy 6-7. Szóval, ezért akarom megtalálni a 6-7-t. Ja. Lehet pörgetni? Hazugság. Oké. És ahogy látjátok, gyerekek, a bézem csóró lett. De ezeket most el fogjuk adni. Mindent. Amit csak itt látok, azt el fogom adni. Amit itt láttok. Ezt nem tudom kinek kell, ezt még meghagyom. Akinek kell, azt odaadom, és rebircelhet vele. És nem tudom, mondtam-e már, de... Nem tudom, mondtam-e már, de az a küldetésem, hogy keressek egy 6-7. Igen, mondtam. 6-7. Így gyerekek 3 nubini. 4. Nem tudom. Na addig is nem lesz olyan... hogy is hívják? Mert valaki írt kommentbe, hogy egy Nubini Pizzanini-ből csináljak. Nubini Pizzanini. Igen, meg egy... Pont itt egy Bribri patapénom kell. Ez kell. Ez is kell. És utána meg még egy Nubini Pizzanéni. Egy Nubini Pizzanéni. Egy Nubini Pizzanéni. Nubini Pizzanini. Úgy, most. Gyerekek, ez kell nekünk. És ez. Fura. És ezeket most így, ezeket a izéket így ezt betesszük oda, a Witch House-ba. Betesszük, jó? Patapán, Kepán, francia. Ez, utána meg egy a Nubini Pizzanéniből. Úgy nem, filefurula, utána a Nubini Pizzanéni. És megnézzük, mi kell, hogy mit tudunk ebből csinálni. Remélem jót. Igen, és ez. Hát ebből nem fogunk adni jót megcsinálni, de nem baj. Csak a videó kedvéért. Az arany. Jó. És mit tudnánk csinálni? Ezt. Jó, belehatkozok. Mind a kettő jó. Úgy szerintem. Igen. Na szóval, ameddig itt fogunk várni, talán. És gyerekek, én akkor fogok visszajönni hozzátok, amikor ez kész lesz, ez a Witch House. Tehát mindjárt jövök. Na jó, srácok, itt van a boszorkány most. Nézzük, mit ad. Nézzük. Kíváncsi leszek rá. Aha. Na jó, srácok, rebircelek. Nem tudom rebircelni, srácok. Srácok, rebirceljek. Ezen a videón meg kell, hogy legyen a 100 like.
hogy rebirceljek. Meg kell legyen 100 like, utána fogok rebircelni. Csak a 100 like legyen meg, kérlek. Utána rebircelek így. Így. Csak megjelen most a 100 like ezen a videón, fogok rebircelni, srácok. Csak ott van, azt meg kell ott nyomnom. Olyan srácok, nem. Amúgy de tényleg 100 like legyen meg, és meg lesz a 3 szint, gyerekek, tehát hajrá mindenkinek, nekem is. Ja, sziasztok!